Mi a nő nekünk? Az egész világ maga. A szüntelen változás. Az anya, akinek testén át a világba léptünk. Az első és végtelen önfeláldozás. Ő őrzi első lépteink, törli le könnyeink, testéből etett, szeretetéből nevel, mindig megbocsát, ha kell, és soha nem enged el. Ő a fény, a meleg, és minden, ami jó. Semmihez sem fogható, és semmivel sem pótolható. Ahogy tudatunk lassan a világra nyílik, ő maga is átalakul, megváltozik. Előbb éteri szépség, ideál, trubadúrok álma, költők ihletője, szerelem és őrület forrása. Majd társunk a jóban és rosszban. Életünk néma napszámosa. Vetett ágy, vasalt ing, étel és ital, kedvesség, szerelem, a test gyönyöre, az apokalipszis kínja és a mennyország ígérete. Mindez ő egy személyben, lelkünk a másik fele, aki értünk létezik, és mi ő érte. Köszöntöm hát őket, a nőket. Kívánom mindazt a szépet, amit értünk ma, és minden nap önként megtesznek.